Sziasztok! A mai videómban arról fogok nektek mesélni, hogy a belső hang az olyan, mint a telótokon egy notification, nem feltétlen kell vele foglalkoznatok. Az megvan, amikor a telótokon különböző idegesítő notification-eket, ilyen értesítéseket kaptok lényegtelen dolgokról? Na, a belső hangotok is ugyanígy működik. Legtöbbször hazudik, vagy olyan dolgokat mond nektek, amiknek a sikereitekhez vajmi köze nincs. Például edzés közben azt mondja, hogy én ezt már nem bírom, hagyd abba, ne csináld. A lelki erőnk 50-szer erősebb körülbelül, mint a testünk. Tehát amikor egy edzésen még nem haltál meg 3-szor, akkor nem is éltél igazán. Így ezekkel a belső hangokkal nem nagyon kell foglalkoznunk. Általában jobb, hogyha a szívetekre hallgattok az esetek túlnyomó többségében, bár ebben is az egyensúlyt kell keresni. Ugyanis, hogyha túlságosan a szívetekre hallgattok, akkor naívakká válhattok és könnyen át fog titeket verni a társadalom. Viszont, hogyha megtaláljátok az egyensúlyt és nem váltok szívtelennél a pár átverés kapcsán, vagy eredményeképpen, akkor viszont egy sokkal jobb világotok lesz, sokkal jobb emberek fognak körülvenni, mert sokkal szerethetőbbé fogtok válni. Nagyon számít, hogy a szívetekkel döntsetek legtöbbször, mert a szívetek az már akkor dobogott, amikor az agyatok még nem is működött. Úgyhogy a szívetek az mindig jó iránymutató tud lenni, és ne menjetek el olyan dolgok mellett az utcán se, aminél a szívetek azt sürgelek belül, hogy tennetek kell valamit. Jó sportolóként, jó emberként lépjetek közbe olyan helyzeteknél, amikor nőket, gyerekeket, állatokat, vagy bárkit, hajléktalanokat, bárkit, aki nem tudja megvédeni magát, bántanak. Soha nem menjetek el ezek mellett. Álljatok ki a gyengékért, és a sportolói mentalitás, a bikáspark mentalityhez, ez abszolút hozzá tartozik. Én is ilyen vagyok, hozzáteszem. Nagyon sok olyan sztorit tudnék elmesélni. Most nem fogok sokat mesélni, csak egyet, amikor volt annak idején ez a hurikán, azon az ominózus augusztus 20-án itt Budapesten, akkor pont mi a Batthyány térnél voltunk, és ugye óriási esővel is járt, nagy víz volt, és a tömeg kezdett pánikba esni, mert hogy a szállodák tetejéről az evőeszközöket fújta le, a különböző vacsoráknak az evőeszközeit fújta le a nép közé az óriási orkánszél, és az emberek szerettek volna a metróba betódulni a Batthyány térnél, de hát ugye a metró az olyankor már le volt zárva, és hát kezdték rányomni a tömeget a üvegre, és annak voltam szemtanúja, hogy egy állapotos nőnek a nagy hasát tuszkolja rá a tömeg a üvegtáblára a bejáratnál, és hát sajnos közbe kellett lépnem saját felelősségre, és vannak ezek a nagy hamutartók ott a kijáratnál, és egy olyannal betörtem ezt az üveget, és hát rögtön nekem is estek a biztonságiak, hogy hát ki kell majd fizessem, meg minden, és mondtam is nekik, hogy hát jó, oké, akkor majd ki fogom fizetni a kárt, de egyébként később nem kell kifizessem, de mondom, nem fogom végignézni, hogy egy terhes nő itt fog meghalni a szemünk előtt a gyerekével együtt. Szóval álljatok ki mindenki olyannél, aki az adott helyzetben nem tudja megvédeni magát, és a belső hangra kevésbé figyeljetek, mint a szívetekre. Ez a mai motivációm számotokra. Ha tetszett a videóm, dobjatok rá egy lájkot, ha nem volt számotokra meggyőző, nyugodtan dobjatok rá egy dislike-ot, a kommentjeiteket még mindig nagyon várom, minden témában, nem csak ebben, akár tippeket is adhatok, hogy milyen motivációra lenne szükségetek. Az nagyon jó lenne a következő ilyen motivációs videóhoz, hogyha már olyanban tudnék nektek segíteni, amire éppen szükségetek van, nem csak úgy általánosságokban. Ne felejtsetek el feliratkozni, és hogyha bekattintjátok a kis harangot, akkor a YouTube küld a legújabb videókról értesítést nektek. Sziasztok!